Kurva anyád. Meg vennénk fel videóra. Baszik beindulni. Ó, ezért nem indul ez. Kevés az amper. Rugásra indulni kéne. Így van, drágám? Indulj be, légy szíves. Léci. Azt a geci miért vissza. Húha! Kurva életbe. Ég valahol a kábel. Ásőindítás, hozzáteszem, aki röhögne. Először szereltem életembe egyedül motort, és tessék, beindult a csoda. Elvileg most már töltött annyit az aksin, most már valami nem százas.
Valamit elbasztam szerintem. Tuti. És itt lesz szerintem a hiba. Itt a kapcsoló felélnél. Szóval ezt majd ott vissza kell bontani. De már rúgásra indul.